A hetedik világbajnokságot 1962-ben rendezték meg, ezúttal harmadszor Dél-Amerikában, Chilében. 57 csapat nevezett, közülük került ki a 16-os mezőny. Magyarország a csoportjából az angolokat is megverve elsőként tovább jutott, ám a 8 között némi bírói segédlettel kikapott a csehszlovákoktól, és végül 5. lett. Maradt a lebonyolítás, a mérkőzéseket mindössze 4 stadionban játszották, a nézőcsúcsot a Santiago-i Estadio Nacionalban vívott brazil-csehszlovák döntő hozta, a maga 68.679 szurkolójával, de az argentin-bolgár csoportmeccset csak 7.134-en látták. A világbajnok Pelé korai sérülése ellenére Brazília lett, amely a döntőben a szovjet Nikolaj Jatisev bíráskodása mellett 3-1-re nyert a csehszlovákok ellen, a bronzérem Chilének jutott. 32 meccsen 89 gól esett, átlagosan 2,78 mérkőzésenként. A gólkirály 4 találattal holt versenyben 6 játékos lett, köztük Albert Florian. A torna legjobbjának a brazil Garinchát választották.